vidéken, falvakban esetleg még vadász is, akinek pedig ismernie kéne a természetet, hogy a kakuk eltűnik ugyan ősszel, de karvajjá változik. Hát ilyesmi is előfordult. Ezt Baranyában mondták nekem a varangyos béka dolgait. Azt mondták, hogy a varangyos béka kiolvassa a szánkból a fogat. Kiolvassa a fogat, így mondták. Úgyhogy nem szabad a varangyos békára mosolyogni, meglátja a fogunkat, akkor kiolvassa a fogat. Ugyancsak Baranyában mondták azt, hogy a patkány meg a nyúl párzott. Hát persze. Igen, mondták, persze. De ki látta, de mondták. Akkor van egy másik érdekes dolog, ez irodalomból ismert. Régi magyar írásokban a cickányt pókegérnek hívták. A cickányt ismerik? A nevét, igen, de most nem látom magam előtt a cickányt. A cickány olyan, mint egy egér. Nagyobb? Nem, kisebb. Egy cickány van, köszönöm. Egy cickány van, amelyik nagyobb, mint a házi egér. Az összes többi cickány kisebb, és a világon a legkisebb emlős állat is cickány. Akkora, mint egy mezei tücsök. És emlős állat. És emlős állat, igen. Ez a törpe cickány mostanában már inkább csak a Pireneusokban található meg. A világ legkisebb emlőse a cickány, és nem az egér rokona, csak hasonlít külsőleg, jól megkülönböztethető az által, hogy sokkal hosszabb az orra, aki közelebb kerül a cickányhoz, az megtudhatja, hogy pézsmaszagú. Igen, míg az egér, hát egérvizelet szagú, ezt ismerjük. Ezért nem eszi meg a macska. Nem eszi, megöli, és nem eszi meg, igaz? Ez igaz. No, tehát ez a cickány, ahogy régen hívták magyarul pókegér, hát se nem pók, se nem egér, na mindegy. A latinok még úgy mondták, hogy közismert legyen, szorex. Így nem ismert? Pedig minden latin így mondta. Szorex latinul, magyarul most cickány, régen pókegér. Na, azt olvastam könyvben, vastag, tudományos könyvben, hogy ahol a pókegér átszaladt egy fekvő lovon vagy szarvasmarhán, az el fog vetélni. Egy segítség, egy megoldás létezik csak, a pókegeret visszafelé ezen az úton kell hajtani.